Köszöntöm mindenkinek! A mai videómban a FIFA 15-tel fogunk foglalkozni. A FIFA 15 Ultimate Team-mel, ami ingyenesen letölthető az App Store-ból és a Google Play áruházból. Én most jelenleg az App Store-ból töltöttem le, mert iPad-en játszok. Nem is Xbox, nem is PlayStation, látszik is majd a grafikáján, hogy ez nagyon rossz lesz. És nem is online szezont fogok játszani, hanem megpróbálok elkezdeni egy nem online szezont, hanem egy... Hát, hogyha majd nagyobb lesz a négyzetsége, akkor esetleg lesz online szezon, de most egyelőre elkezdek egy normális szezont, ami már a Division 7-en tartok. Eddig nem voltak a jó meccseim, mert egyszerűen rossz volt rossz volt a csapatom, de most meg is mutatom a csapatomat. Szóval hát ez egy ilyen kisebb aranycsapat, 4-4-2-es formációval, 77-es értékeléssel és 49-es összhanggal. Dibate viszont, ugye Dibate, nem Bá, bocsánat, na, piros lapot kapott, ezért ki kéne cserélnem valakire. Úgy próbáltam felépíteni a csapatot, hogy minél több aranyjátékos legyen benne, és minél több magyar játékos. Én beletettem Zsuzsákot meg Szalait, Szalai most lesérült, ezért most nem játszott a pályán. Szóval betenném mondjuk ki Kármer, betegyem. Beteszem Dibate helyére, úgy se lesz jobb az összhang, de mondjuk összhangra még nem gyúrok most még egyelőre, csak úgy gyúrtam, hogy a csapatom az megfelelő legyen, de hát kezdjünk is el akkor egy meccset. Nem tudom milyen fokozatú lesz, nem akarom, hogy annyira lássátok, hogy bénázok. Szerintem elkezdek egy kiválasztott meccset, például most az én csapatom menjen egy nem tudom, hát nézzétek meg, ennyi liga van ebbe a játékba. Ugyanaz mondom, mint a Xboxon, csak szerintem az Xboxon egy picivel sokkal jobb, mivel ott élethűbb maga a játék, meg több mindent tettek bele, ez egy ilyen kis demo ráadásul, mert ez egy FIFA 15 Ultimate Team, na mindegy, hát akkor most menjünk egy Manchester United elleni meccset. Itt van az én csapatom, szóval láthatjátok. És akkor két lehetőséget van, Quick Simulation vagy Play Match. A Play Matchet azt simán le tudjátok játszani, úgy, hogy ti játszotok, viszont a Quick Simulation az pedig leszimulál egy játékmenetet. Arról is lesz videóm, már mondjuk arról nem lehet sok mindent videózni, és pedig észrevettem, hogy professzionális módon lesz a játékmenet, hát azt már nem is lehet visszaállítani. Mondjuk menjünk, próbáljuk így ki, jó? Beleegyeztek, akkor szerintem jó lesz. Oké. Akkor play matchre megyünk most. Hát milyen legyen a mezük. Nekem van egy sázis mezem, azt szoktam használni. Ez egy nehéz meccs lesz, mert professzionális módon van, ami elég nehéz. Főleg 15-ben, mert ott egy picivel nőtt is a elvárás, azt hiszem. Ez az én stadionom, ezt az elején megkaptam. Hát itt már láthatjátok is, hogy nem annyira élethű a játék, de azért jót lehet vele játszani, akkor nézzük is. Amúgy nagyon jól néz ki, hogy így a gépen látom, hogy mit csinálok az iPad-en. Ez csak Mac-en működik. Na, hát most nem akarom annyira kommentálni a meccset. A piros mezőzők a királyok, a Szileszen van a kapuban. Mit csinál? Mi történt itt? Lőd ki. Jó. Ajajaj. Oké, passzold le. Kármer, most tettem be.
Régen nem játszott már, szivok. Oké, Schaffer. Mindegy, nem értek el, nem nagyon tudom kimondani a nevüket. Ott a gól. Hogy tudtam. Na, ki lőtte? Kit kell? Falcao? Már Manchesterbe játszik, de király. Jó, kinyomom. Na, Schaffer, gyerünk, szívok. Mit csinálsz te a cseh válogatottba? Na, mint Falcao? Van Percy. Van megint ez a... Jó van, de legalább Szileszen ott volt most a kapuban. Jó, hát igaz, hogy nem rég kezdtem, vagy hát régen kezdtem már ezt a játékot, de már régen is játszottam vele. Szerintem ez most Van Persie elszúrta. Na. Az a jó ebben, hogy a FIFA 14-ben volt egy touch, az most beletették, szóval ez a touch kombináció irányítás, hogy így húzogathatod is az ujjaddal egyszerre. Az nekem nagyon tetszik, de így egyszerre beletették, mert mondjuk 14-nél úgy csináltam, hogy amikor én mentem a pályán, akkor általában ezt, amivel most játszok, szóval ilyen, hogy is mondjam, mindegy. Szóval ezzel ez mondjuk csúnya volt. Na. De amikor viszont szabadrugást lövök, akkor viszont így csak kihúzom, és már lövi is pontosabban. Már ilyen lassan fut. Hát ez nem volt az évszázad lövése. És akkor majd megírjátok szépen nekem, aki ír, hogy miből legyen ilyen gameplay, ha FIFA-t akartok. És le is fújták az első fél időt, aha. Na hát az első gól az nem kellett volna, de többet van nálunk a labda. Az viszont már jó. Én nehogy azt higgyétek, hogy szeretek a Shakhtar Donetsket, már nem szeretem, csak megkaptam a címerét, tehát az jó volt, mint ilyen utolsó kis csapatnak a címere. Elég jól kezdtem ezt a... Nem ment ki, ugye? Az jó. Eléggé jól kezdtem ezeket hogy így kisorsolta nekem a kezdőcsomagot, szóval elég jó sok aranyjátékost adott. Elsőként próbáltam ki ezt a játékot, hát iPadhez képest és egy ingyenes játékhoz képest nagyon jó, de azért többet vártam tőle, mármint lehetett volna olyat is csinálni bele iPadre, hogy így tréningezni lehet, szóval így normálisan, mert szóval nem olyan a barátságos mérkőzés, hanem ilyen sima kapura rugás, mert megint Van Persie. Hát kihagyta! Mekkora kihagyás! Mekkora helyzet, nekünk ilyen helyzetünk lenne. Hogy lőtte már ezt el? Hát, meg is értem mi. Hát egyelőre ilyen bénán vagy játszok, de majd hát, régen játszottam már ezzel a játékkal, meg kell mondjam. Ritkán vagyok iPad-tel is, inkább telefonozok vagy valami, de fifázni meg nagyon nem is szeretek. Főleg nem így, hogy kikap a csúcsák. Főleg nem így, hogy így elszúrok egy meccset. De mondjuk nem volt olyan potyagol, de azért nem kellett volna. Most tök olyan, mint hogy egy szellem mozgatná a iPad-et. Úgy látjátok. Úgy is lesz föltéve. Nem fogok külön meganimálni egy kezet. Nehogy azt higgyétek. Hogyha akarjátok tudni, hogy ezt hogy csináltam meg,
hogy tettem be, így, hogy látszódjon a gépen az iPad, azt majd megmutatom egy külön videóba. És hát le is fújták a meccset, hát... Kikaptunk, de mégis kaptam 481 pénz. Aha. Hát, így ránézésre ez a játék, amikor először bekapcsoltam, akkor azt hittem, hogy a grafikáján is változtattak, vagy nem tudom, de megláttam ezeket az új kártyákat, nagyon tetszett, aztán amikor elkezdtem, azt láttam, hogy ez tök ugyanaz, mint a FIFA 14. Megnézem, hogy járok percekben, 12 perc. Rá kellett jönnöm, hogy ez irányításilag tök ugyanaz, mint a FIFA 14, szóval... Hát jó, mondjuk ingyenes, de